Nagy port kavart egy másik korábbi riportunk is, amelynek befejező epizódjához érkeztünk. Biztosan emlékeznek még Katára, aki bérlőitől nem tudta visszaszerezni a saját lakását, pedig lejárt a szerződésük, milliós tartozást halmoztak fel, és lopták az áramot. Katának akkor szakértők azt javasolták, forduljon bírósághoz saját lakásáért. Nos, múltkori adásunk után jelentkezett egy biztonsági cég, aki vállalta, hogy kameránk előtt jogszerűen kiteszi a bérlőket a lakásból. Amennyiben önként elhagyják a helyiséget, akkor szerencsénk van, ha nem, akkor viszont némi fizikai erővel ki kell őket tessékelni az ajtó elé, illetve a ház elé. Több hónapos konfliktus látszik megoldódni kameránk előtt. Kata hamarosan visszakaphatja bérlői által tökéletesen tönkretett lakását, de talán így vége lesz a rémálomnak. Katát 2 hete mutattuk be itt a Fókuszban. Elmeséltük döbbenetes történetét, amely úgy indult, hogy 2 hónapra kiadta lakását egy ifjú hölgynek. Albérlői ezután nem csak, hogy egyre többen lettek, tönkretették a lakását. Milliós tartozást halmoztak fel, és illegálisan még a leszerelt villanyórát is visszakötötték, de úgy tűnt, már távozni sem akarnak soha. A nem kívánatos albérlők ugyanis baseballütővel akarták Katát meggyőzni arról, hogy jogosan tartózkodnak a lakásában. Oda mentünk, 2 percen belül mondtam, 20 ember megjelent az ajtóban, és kitessékeltek minket finoman szólva. Katával akkor az áramszolgáltatónál is jártunk, ahol kiderült, nem olyan egyszerű megoldani egy ilyen helyzetet. Öntől lopják az áramot, az nem az elművet tartozik. Ezt mondtam önnek, hogy hívjon egy szerelőt, az megszünteti, és a követően sokkal tudja az akardát tévedéseket. Tehát az elmű ezzel nem fog foglalkozni, hogy öntől lopják az áramot. Mert nekünk az a lényeg, hogy abban az órában, ami önnek van, ott leszámláltuk, ami van fogyasztás. Aztán pedig a rendőrségtől kértünk segítséget, de láttuk a képlet, itt is 2 ismeretlenes egyenlet. Mondom, bárki mondhat bármi. Akkor nem tudom, mit kitalálni, hölgyem. Akkor hogy lehetne ezt megoldani, hogy ne kelljen ott állnom az utcába, mert féltem az életemet. Van egy 4 éves gyerekem. Katának független jogászok azt mondták, ha bíróságra viszi az ügyet, a per akár 2 évig is elhúzódhat. És akkor vissza a jelenbe, lássuk, mi történt múltkori riportunk óta. A műsor után felkeresett egy biztonsági cég, és felajánlották a segítségüket. Kata ezt követően kiment a biztonsági céggel terepszemlézni. Éppen akkor érkeztek meg az ott lakók is, akik közül Kata egyet sem ismert. Az időközben kiérkező áramszolgáltató embere megállapította az idegenkezűséget a villanyórán, de az órát gyorsan kikötötték az ott lakók, így a lopás már nem volt bizonyítható. Kijöttek a helyszínelő rendőrök is, Katának azonban még mindig nem állt jogában visszakapni lakását, így sem. Azért nem, hogy a szerződésben elvileg meg kellett volna szabni azt, hogy ő nem adhatja tovább ezt az ingatlant, nem adhatja ki bérbe. És mivel ez nem szerepelt az albérleti szerződésen, ezért ő, ha akar, akkor szóban, akár papíron bárkivel megegyezhet és továbbadhatja az ingatlant. És onnantól kezdve már akkor a következőnek is jogai vannak, csak nekem nincs. A biztonsági cég magánnyomozója tartja az eligazítást. Utána jártak az illegális lakóknak, feltérképezték a terepet a behatolás előtt. Már csak a végrehajtás marad. Én felszólítom bent lévőket, ha beengednek, ha be tudunk menni. Felszólítom őket, hogy igazolják az ott tartózkodásuk jogalapját. Ők ezt nem fogják tudni megtenni. Lehet, hogy lesz némi ellenállás, lehet, hogy lesz némi szóváltás. Semmi provokációra, beszólásokra ne reagáljatok, engedjétek el a fületek mellett, de figyeljetek oda, nehogy véletlenül bármi legyen a kezükben, amivel esetleg részletekre sérülést okozhatnának. Próbáltak velük először egyezkedni, akkor nem sikerült, és következő alkalommal összeültek beszélgetni, és nagyon sokat segítettek nekem, mert végül is egyességre jutottunk. És mi lett az egyesség? Hogy elhagyják az ingatlant. És mivel a nem kívánatos albérlők szerződése lejárt, Kata kiadta lakását a biztonsági cégnek. Ehhez joga van, hiszen felszólította albérlőit, 15 napon belül hagyják el a lakását. Még egyszer megkérdezzük, milyen jogcímet adnak az ingatlanba? De ez nem jogcím, milyen jogcímen vannak itt? Van-e róla írásos papír? Van-e róla tartózkodási engedély, vagy valami? Hát nincs sem. Jó, akkor nagyon szépen megkérem az urakat, legyenek szívesek kifáradni. Akár akkor most ugyanúgy halljunk meg kint, most jön a nagy adott ide. A lehetőségünk az, hogy megkérjük őket, hogy távozzanak, mint ahogy jelen esetben is ez sikeresen megtörtént.
de nagyon sokszor hát másképp zajlik le egy ilyen, van, amikor lögdösödés alakul ki, befeszítik magukat az ajtóba, nem hajlandók kijönni, akkor hát bizony testi kényszert kell alkalmazni, amire viszont törvényileg lehetőségünk van. Maga a behatolás nem tart sokáig, kamerával rögzítenek mindent. A két úr távozik, Kata egyiket sem látta még a lakásában. Remélem Poloska is lesz velük. Illetve matracot szerintem ezeket. Minden dobok ki, ahogy van. Lett a ruhás szekrényből egy szekrénysor, egy nyitott szekrénysor. Eldobom a kulcsot a Dunába. Nem fogok tudni valamit kezdeni. Marha nagy tartozás van rajta, úgyhogy se áram, se gáz. Úgyhogy amíg ez így nem rendeződik, addig nem fogom tudni használni az ingatlant, úgyhogy kulcsolom is. Két ellentétes érdekű fél között egy független, erre szakosodott szervezet kellő jogi háttérrel és technikai felszereltséggel megpróbál valamilyen egyességet létrehozni, hogy aki birtokba szeretne kerülni jogosan, ez szigorúan csak erről lehet szó, jogosan birtokba szeretne kerülni, az ezt minél hamarabb a lehető legrövidebb időn belül megtehesse. A legrövidebb út tehát néhány órát vett igénybe hosszú évek helyett. Kata boldogan zárja be a rácsot, amit a lakás ajtóra szereltek. Mindenkinek köszönöm szépen az együttműködést, hálás köszönetem, tényleg. És hogy kell-e attól félni, hogy a nem kívánatos albérlők visszajönnek? Határozott fellépés után nem nagyon jönnek vissza. Ezek az emberek se fognak ide visszajönni. Látták azt, hogy mi milyen erővel jöttünk ide, normálisan, tisztességgel, törvényes keretek között igyekeztünk ezt a helyzetet megoldani. Ide már nem fognak jönni, de valószínű, hogy ma este már valahol megint megpróbálkoznak és megpróbálják átvészelni az éjszakát.